Jöjj, Szent Lélek, töltsd el híveid szívét, és szereteted tüzét gyulladt fel bennük. Áraszd ki lelkedet, és minden életre kél, és megújítod a föld színét. Könyörögjünk! Úristen, ki híveid szívét a Szentlélek világosságával tanítottad, add, hogy ugyanabban a Szentlélekben a helyeset megismerjük, és az ő vigasztalásának szünet nélkül örvendjünk, ami Urunk Jézus Krisztus által. Amen. Első időszak, 11. nap. Félelem az élet veszteségeitől. Csak Istenben van védettség és biztonság. A Szentírás szerint átkozott az az ember, aki olyan emberekbe veti bizalmát, akiknek szíve elhajlik az Úrtól. Elmélkedés. Ezáltal az áhítat által kegyelmeinket, érdemeinket és erényeinket is biztonságba hozzuk, mert azokat Szűz Máriának adjuk megőrzés véget, és így szólunk hozzá. Íme jóságos Úrnőm, ez az a jó, amit fiadnak kegyelmével létrehoztam. Nem vagyok képes azt megőrizni gyengeségem és álhatatlanságom miatt, ellenségeim nagy száma és gonoszsága miatt, akik szünet nélkül ostromolnak engem. Nap-nap után látjuk a Libanon cédrusait porba hullani, és azokat, kik a napig felemelkedtek, éjjeli madarakká változni. 1000 igaz esik el a bal oldalamon, és 10 000 a jobb oldalamon. Égi hatalmas fejedelemnőm, tarts fenn engem, hogy el ne essem én is. Őrizd meg javaimat, hogy el ne rabolják azokat. Mindent, amin van, bizalommal letétbe helyezek nálad. Tudom, hogy ki vagy, azért egészen rád bízom magamat. Hűséges vagy Isten és ember iránt, és nem engeded meg, hogy valami is elvesszen abból, amit bizalommal átadok neked. Hatalmas vagy, mi sem árthat neked, és semmi el nem ragadhatja azt, amit kezedben tartasz. Ha ez volna az egyedüli indító ok, mely ez áhítat gyakorlására ösztönözne, hogy tudnélik biztos eszköz, mely megtart Isten kegyelmével, sőt gyarapítja azt bennem, már emiatt is égnem, lángolnom kellene érte. Ez az áhítat végül igazán szabaddá teszi a lelket Isten gyermekeinek szabadságában. Mert Szűz Mária iránti szeretetből, szabad választásból rabszolgáivá tesszük magunkat, azért hálából ez a jóságos úrnő kitágítja szolgájának szívét, hogy az egy óriás lépéseivel haladjon Isten parancsának útján. Kedvetlenséget, szomorúságot és aggályt kiírt a szívéből. Ezen előnyök bizonyítására felsorolhatnám a pápai bullákat és búcsukat, püspökök pásztorleveleit, melyeket ez ájtatosság érdekében adtak ki, társulatokat, melyek terjesztésére alakultak, több szent és nagy egyéniség példáját, kik ezt az ájtatosságot híven gyakorolták, de itt mindezt mellőzöm. Szűz Mária titka. Szentírás. Egy gazdag embernek bőséges termést hozott a földje. Így okoskodott. Mit tegyek? Nincs hová gyűjtsem a termést. Tudom már, mit teszek. Lebontom csűreimet, és nagyobbakat építek, oda gyűjtöm a termést, és minden vagyonomat aztán elégedetten mondom. Ember, van elég vagyonod, sok évre eltart. Nyugodjál meg végre, egyél, igyál, élvezd az életet. De Isten így szól hozzá. Esztelen,
még az éjjel számon kérik tőled lelkedet. Kié lesz mindaz, amit szereztél? Így jár az, aki kincset gyűjt magának, ahelyett, hogy Istenben gazdagodnék. Lukács 12, 16-21. Krisztus követése. Minden agasztó gondot Istenre kell hagyni. Fiam, engedd, hogy azt tegyem veled, amit én akarok, én tudom, mi válik javadra. Te úgy gondolkodol, mint az emberek. Sok mindenben úgy foglalsz állást, ahogyan az emberi indulat diktálja. Uram, igazat mondasz. Nagyobb gondviseléssel veszel te körül, mint amekkora gondot én önmagamra viselhetek. Nagyon ingatagon áll az, aki minden gondját te rád nem hagyja. Uram, csak igaz és álhatatos maradjon hozzád akaratom, egyébként intézkedj velem tetszésed szerint. Mert csak jó lehet az, amit velem teszel. Ha azt akarod, hogy sötétségben járjak, áldott légy. Ha pedig azt akarod, hogy világosságba öltözzem, légy akkor is áldott. Ha kegyesen megvigasztalsz, áldott légy. Ha úgy akarod, hogy zaklatásban legyek, ugyanúgy légy mindenkor áldott. Fiam, valóban így kell helytállnod, ha azt akarod, hogy jártodban, keltedben az enyém lehess. Ugyanolyan készséggel kell fogadnod a szenvedést, mint az örömet. Olyan jókedvel kell a szükséget és a szegénységet viselned, mint a bőséget és a gazdagságot. Uram, szívesen vállalom érted mindazt, amit tetszésed van rám bocsátani. Válogatás nélkül akarom elfogadni a te kezedből a jót meg a rosszat, az édeset meg a keserűt, a vígságot vagy a szomorúságot, és bármi történjék velem, hálát akarok adni érte. Óvd meg minden bűntől, és sem haláltól, sem a pokol hatalmától félni nem fogok. Csak örökre el ne vess, ki ne törölj az élet könyvéből, semmit sem árt, akármi baj szakad rám. Ó Mária, taníts meg engem arra, hogy az élet változásai közepette mindig teljes szívből Istenben bízzak. Tengernek csillaga, Isten édesanyja, üdvözlégy mindig szűz, menj boldog kapuja. Szabadíts rabokat, adj fényt a vakoknak, űzd el bajainkat, igényeld javunkat. Kiváltságos szent szűz, mindenek közt enyhe, old föl bűneinket, enyhíts, tisztíts minket. Istennek dicséret, Krisztusnak dicsőség, Szentlélekkel együtt hármas egytisztesség. Amen.